Sziasztok, én Norbi vagyok, és itt van velem Kristóf, meg VR, de ő csak az admin nyugi. És ő nem fog Sziasztok. megszólalni, és majd VR-ral, most Pistivel, lehet, hogy fogunk játszani Forestet. De most egy kis... Hát... Kicsike kis... Hú, van... Mi is a neve? Hú, meg hol van? Hát szóval egy kis mizét fogunk játszani, de azt hiszem észre, hogy ugye van az OBS, oké, most minden jó. Ahogy egy kis Geriz módot fogunk játszani. Ugye, aki nem ismerne a Geriz módot, az... De ugye én csináltam belőle... Hú, már első... Hát Geriz módból egy videót, meg egy másikat. Ez nagyon fáj. Amúgy... Néha lesz olyan, hogy elmegy a net, akkor nem kell megijedni. És ez VR-nak is mondom, meg Kristófnak is. Az Assassin's Creed 3-ból, hát nem a mai napokból lesz videó. Ez mi volt? Kristóf, te hol laksz? Csömörön. Min? Csömörön. Úgy VR, tudod, Pisti, tudod, hol lakik? Kristóf. Ezek szerintem... Na, bocsi srácok, hogy a Geriz módot ígértem, de sajnos mégse, de... Mert, hát azt hiszem, most csinálok egy kis Minecraftból a második rész lesz. Én azt hiszem, csináltam videót a második részből, de hát kiderült, hogy nem megy, és elmentem más helyre. Hallod? Kristóf, nyugodj le! Mert hogy ez rohadt zavaró, hogy így... Vagy mit tudom én. Te amúgy rajongsz VR-ért? VR-ért? Ha? Jaj. De ne fújogass! Ok. Okos. Most mi a rákon, hogy már semmi nem akar elindulni? Na. Gyerünk. Te van Steamed? Van. Milyen játékaid vannak rajta? PD2 demo. Meg Aha. Unturned. Hogy újra kellett telepítenem a Steamet. Összesen 27 Nekem játékom volt. Unturned, TF2. Várjál, mondom mindjárt. Mik vannak? Igen, Unturned. TF2, Warframe. Na igen. Akkor kezdjünk is el menni. Hú, bárány! Au.
értem, miért laggol? Gyere ide! Jó. Hallod? Ez jó volt. Boom, bitch. Boom, bitch. Gyere már ide, more. Kőcsáka. Oké. Hogy a Herbie kitalálta. Kőkard, kőhát. Te szereted Herbie-t? Én te. Mi van? Te szereted? Hát... Fel vagyok rá iratkozva, de most már alig nézem. Én is. De viszont még nem vagyok rá feliratkozva. De feliratkoztál rá? Nem, még nem. És miért nem? Még nem. Amúgy, VR, ismered a Minecraftot? De most az egész világ ismeri. Jó. Kérdezi VR, Kristóf, te hány éves vagy? Én. VR kérdezi. Igen, te. Válaszolj! Válaszolok, várjál! Nem tudod, hány éves vagy? Mi? Nem tudod, hány éves vagy? De, tudom, de ti, Mi? de ti. Én évvesztes vagyok, összesen 10 lennék, de 9. Sajnos. És VR? De tényleg várjunk. Admin, te 18 éves vagy, ugye? VR. VR. Ja, 16, értem. 16. És Pisti? Cst. Pisti az nem ilyen 20 körül van. Huszonöt ért. És Jani? Ő egy időben születtek? Kidőtt testvéres. Jó, egy évben. És ők nem testvérek, ugye? Janinak nincs testvére, vagy van? És Pistinek sincs. Azt nem tudom. Aha, jó. Ma borzalmas napom volt, és holnap nem is megyek suliba. Most te hányadikos vagy? Mi? Hányadikos vagy? 4. Hallod? Mi holnap megyünk orvoshoz. Elmondjam miért. Miért? Hánytam. Görcsöl a lábam, alig bírok menni. Nagyon fog görcsöl a hasam. Meg az, hogy még bírnék hányni, de nem jön. Mit játszol? Izét. Minecraftot, a hülye creeper úgy rám hozta a szívbajt. Rád is én mindig bármikor, amikor Minecraftozok, én pénzfogba játszok, mert én... Hát hallod, Na, úgy volt, hogy lerakom a cobblestone-t egy fának a tetejére, hallok egy creepert, azt hittem, hogy máshol, és ott volt a mellettem. Annyira megijedtem, és attól féltem, hogy
Ugye elvesznek a cuccaim, de be volt aktiválva a A Keep Inventory. Aha. Elnézést kért, használom, de nagyon béna vagyok. Jó. Nekem olyan volt, hogy bányáztam. Tele voltam értékelt gyémántom, mindenre tele voltam. És úgy volt a bánya, hogy felül is jött lefelé egy út. Igen. És ott ugrani kellett volna lefelé. És én meg mentem egyenesen, és felülről elém esett a creeper. És meghaltál. És oda a gyémántnak. Hát nem oda, mert visszafutottam oda, de persze ott maradt még a cucc, majdnem eltűnt. Nekem egyszer volt olyan, hogy ugye a smaragdot azt eléggé nehéz találni. Ja. Átjött a barátom, Máté, itt lakik Majoson, ugyanaz a suliba jár, ő is negyedikes. Átjött, játszott egy kis Minecraft-tal, találtunk smaragdot, beleesett a lávába. Meg a redstone, érted? Az olyan... Az olyan... tudod, mindig láva, meg minden. Volt gyémántunk, volt smaragdunk. Mindegyikből egy-egy. És tudod, mi történt? Mi? A redstone kiütöttük. És beleesünk a lávába. Hát az ügyes. Hát ja. Mi a Skype neve annak a Máténak? Neki nincsen Skype-ja. Ja. Akkor nem az a Máté, mert nekem is van egy Máté barátom. Ja. Nekem is van egy Máté barátom. Ja, hát. Te milyen videósokat szoktál nézni? A VR... A pistéket. Tényleg, te szoktad ismerni a SMC-t? Én nagyon régen néztem még. Én még mai napig nézem. Te is. Te is szoktad nézni? Hát, én még a mai napig nézem. Jó, néha nem, néha igen. Ja, VR. James XD. Miért? De hallod, Kristóf, nem kell írni. Jó, hát de... Most, hogy nem tud beszélni, és azt De ő... Tényleg. Mert cikizitek. De hallod, VR, az a rossz, hogy akkor te írsz, én azt nem tudom, nem látom, hogy éppen írsz, úgyhogy beszélned kéne, léci. Ez nem tud beszélni. De tud, mert van mikrofonja. Miért vagy néma? Te néma vagy? De miért vagy néma? Megölöm ezeket. Nincsen hangszálai. Oh! A szar. Miért nincs? Nos, srácok, ez mindent volna, mert én csak 15 perces időt tudok rakni. Tetszett a videóban, lájkot, írjatok kommenteket, köszönöm a figyelmet, sziasztok!